Hol mert figyelsz már? Kitől az izé aztán? Hoppá, nem mered meg a tőle. Azt én mondtam volna, hogy figyelsz. Ez mi volt? Hát Kovács hol forrakodik be Kovács úr? Hol safety-car, de jó! Hát hol forrakodik a Kovács úr? Hol akar bejönni? Kanyarokba akar jönni mellém. Hát hol akar? Már most Látod, Szabi, mit csinált a srác előtt? Aha. Ezt vettem. Szabi, ez be akar... Andri, Hallod? hallod? Tudod A mi Kovács úr? Nem látod, Be akart jönni mellém. Nem látod, mit csinált, hallod? Épp, hogy megálltam, mert keresztbe állt balánkról balánkra, érted? És épp, hogy kikerültem, basszeg, Szabi, Hallod? Beragad elém és meg keresztbe is áll az úton, és így megöltem vissza. láttad? Láttad? Kurva? Halljátok? Ez nem jó! Kovács úgy laggol, mint a disznó, és belém raggol. Nem itt lennék hátul, hanem hogy Hát nem két ott helyen megköszönöm az autó. Hallod Csaba? Szerintem ezt külön begyakorolták, hogy nem tudom, hát ez kész volt. De hallod? Kurva nagy volt, látod? Halljátok el a... Azt hittem, hogy valaki vagyok, nem érted? Persze, hogy láttam, hát ott így ment jobbra, aztán keresztbe állt, aztán meg... Az igen, Villa első szektor. Halljátok, a Kovács úr, a tiszta gáz. Mi az Isten? Mi van? Mondtam, vigyázz a szépkára. Igen. Belém az volt a Kilökted a safety car? Maradj le vagy 5 autónyiba, vagy mi? Újra is birkazgál, de jó. És külön tiltva. Két tiltva. Ez jó verseny lesz. Szerintem ezt még újra fogjuk kezdeni. Muri most látod, hogy milyen egy féligást tudtam? Előzetes. Első kör féligás, Na már meg Hobó is kiesett. aztán Úgy kérdez. igen. Első kör safety car, második kör Hobó, Cooler, meg Henry, meg nem tudom kit kitilt. Menjetek már, Megálltak előttem. Igen. Most Szabika az első. Itt a visszafordítónál keresztvált a Szabika. Nagyon kaptam egy Safety car meg. Nekem nagyon eltört a szárnyam, hogy befékez De mindegyik ezek... előttem. A Kovács, hol akar előzni a Kovács úr? Hol akar előzni? Kanyarba akar kielőzni. Úgy bejött mellém. Miért nem igaz? Hányan vannak? Szia, szia. Hányan vannak még versenyben? 8. Második vagyok, srác. 8-an vagyunk. Azt írjuk, te hogy lettél második? Vigyázz akkor, az tényleg arra vigyázni kell, hogy bejön laggol, akkor gázol? Ja, hát kiestünk előled. Aha. Hát Joga ő- meg megforgatta visszafordítóba a hülye. Nem tudjátok, Szabika van előttem, akinek viszont nincs jó setupja. nem tudjátok, hogy mire magatatokat. Na, mi van? Itt vagyok Itt vannak. én. Úristen, ha ezek mit csináltak? Megmész? Hányadik? Hobó tényleg kiesett? Talán Még nincsen fel. még nincsen. Csak Henry. Meg Cooler. Ez bárdig ez a kérdés. Oké. Boxod majd hú. 3 kör alatt -4 Mi ember. van itt? Jóker, ne ördögessél majd, mi van? Menjél. Penalty, de jó! De örülök neki! Hú, de örülök neki! A Kovács úr, illaga és elődés, de jó, köszönöm szépen! Köszönöm szépen! Na még Jókem, pördüljél még Szabik is elveszett. Össze-vissza pördüljél! Na, mi történt Jokennel? Jókem, ott megpördülöm, nem megyek messze, kapok büntés, hát nem igaz. Katasztrófa. Engem kijutott, mert valaki megint megállt a visszafordítóba. És kb. 10 álltak egymás mellett a Össze-vissza forog a pályán. pályán. Katasztrófa, mit csinál? Menjetek már! Hát meg nem lehet menni itt normálisan, meg a nap időn. Jézusom, mit csináltok? Hát mit csinálnak itt? Mi van itt? Az egyik Ferrari az elszállt. Veszem, ha átlag ezt veszem, Attilát is végez. Várjál, nézd meg szemből Attila, hogy mi történik mögöttem.
Ez tuti valami kondikonira. Jó kell leszorít, hallod, láttam. Hihetetlen ez a gyerek, hallod? Mi van vele? Basz még kilök. Te vagyok egy autóval és a gyerek ment kitol a fűre. Hát megfordul van legyen, hogy megfordít legyen esve. Ez az Attila, rákented a falra. Ez az. Ez az, négyen egymás mellett, ez az. Ez az. Úgy át a füvön nyírjad, az a... Nem kell, minek az? Mindenkiről, ki még nem van. Hallod, ezt föl kell tenni, basszeg, mert hihetetlen. Csapatot ki kéne tiltani, de... Á, miről beszéltek? Hát ez... Ez a C-liga. Ez katasztrófa. Innen, minél arab kerülünk innen el. Minél hamarabb. Mi hát ezt újra játszunk, Barni, ezt te gondolod komolyan. Hát gondolom, tuti meg újra lesz. Hallod, selejtezőig át tudjuk menni, Montrák, selejtezőig át tudjuk menni. Selejtezőig, Montrák. itt lesz a selejtező. Montráló, ja. Bocs, Csaba! Bazzeg! Bocs! Hihetetlenek vagy, komolyan. Szép ikák, nem nem. Figyelj csak, Attila azt hitte, hogy elfogyott a kerszer, az segíted. Ja. Mi Attila fékezek? Szólj előre mindig. De most van rajtad. Na jó, sika. Na, de meséljél valamit. Akkor jó. De ez kemény, hogy Hobo nem jön fel csetre. Na jó. Jó. Hobo már fel van az oldalon, de csetem még nincs. Megyek. De... Én is kiléptem, lépjetek már ki. Én is elértem, megint csak fölöslegesen követtem. De most komolyan kilépünk? Én kiléptem. Hát lépjetek, hát... De... Bazdmeg, most egyedül hiába indítok itt el forradalmat, úgyhogy nem jön egy... Hát Na de várjál, a kilépés, meg a ledobálás. Attila, ki van most? MC halál! 5. haj. Az jó. Halljátok, nincs egy épp autó a pályán. Mit tegyük? Hát bazdmeg, ilyen emberek mellett hihetetlen, tudod, hogy élünk. Nem, Joken az épp. Jokennek semmi baja nincsen. Előbb ment ki idére, boxba. Ja. Na, vettem a halál, várj. Szabika, mint van? Szóval lájjam bazdmeg, hogy ilyen köröket meg. Igen. Ja? Jó, van, én meg így nyomom neki valami milyen fasztér, amire húzom. Szabik az nem is ért, hogy se előtte, se mögötte senki. Az én itt vagyok. Ez rendesen gyilkolja a gumikat az a halál. Füstölgő gumikat, székez meg ilyenek. Jó. Látod, ez a 10... Asszisztoppal meg tudni. Ez a 10 helyes rajtbüntetés meg se ártott neked. Azért nem láttad, amiket műveltek. Főleg a izé, ez a srác, ez a Henry az elején. Bejött a safety car. Ez egy palánkról előttem kájkázni. Láttad volna izét? Ránk, a kormányt tette vissza. Jó, A flipper! Megállt a pálya közepén. Flipper ez a... Megfűnt a pálya közepén. Kaptam egy büntet is. Leo, fölvetted az elejét? Az első kör? Nem, mert még akkor léptem be. Hát az kész az. Én fölvettem a föl. De láttam. Videós címetű liga bemutatkozik. És az új nevünk Chaotic Liga. Föltettük a YouTube ilyen promóciós szónak. Föltettem. Tegyétek, mindjárt is kezdődő. Ha elgurul a gyógyszer, csatlakozz. Nem kezdődő.
Nem a tekken, csak az F1. Tényleg Tekken F1. Jókán megy a leggyorsabb köröket. Megfordítod a egyenesbe. Jókán, az igen. Milyen kört ment? Egy tíz valamelyik. Ez nem olyan jó szerintem, hát már most Hányan vagy? Igazán mehet a jobbat. Ja, egy 1-9. Ez a híg gyenge. Hát én valami 1-9-2-t mondtam. Azzal lett első. Egyébként kormány Nem tudom, de őszintén fölügyek. Nem szeretjük. Azért tőle kaptam büntit, hogy nem szeretjük. De meg ilyen názás kocsi van. Ja. Az úgy jó, hogy 9. körben már 8-an vannak, 13-ból vagy 14-ből. Ki hanyadik? Én 8. vagyok. Ezt sose lehet tudni. Én remélem, hogy összetöríteletem ketten voltunk. Kovásunk. Remélem. Na, Kovács Bízottak van? a Ferrari-val. Utolérem simán. Basszú szerintem. Ilyen mivel F14-es majdnem a legjobb ideje. Na, játszunk már vele gyors kezdjük újra 10 perc alkat. Hova megy a TSC? A csetten Na mi van? egyelőre csak csetten van hobó. Ja, hát szerintem most írjuk felé. Káromkodik. Ez fordítási. Várj, érted, írik. A fórumba ír. Na. Írja ide is. Meg ezt nem hiszem el. A tököm tele van ezzel a buzi játékkal, nem hiszem el, hogy nem lehet egy normális futamot futni basszus. Első körben egy safety car, egy másodikban, ahogy elzárkóznak, ugrálni kezd az FP és fekete az átlom, mert neki mentem. Pont ez a játék alkalmatlan a multira, sok sikert a többieknek, reméljük mással nem kezdett ki a TM, naplapó TM, .i. Annyit ír. Lent, nem fel. Külön vagyunk, igaz. Igen. Kapcsolj rá. Második helyben, második körben kiesett. Lehet vagyunk, nem, hát Hogy följön, nem? Ez biztos lesz az. Tényleg, elfűn valahol hal. Kiszakadnám. Hallod, ez olyan, mint dönt 3-ban az áthúzás. Szerintem is ki kéne venni a törést, és egy ilyen dodge-emet rendezni. Úgy menni. De ez még dodge-em azért nem túlva. Szerintem Szobónak nyernének. Hobó szerintem most ki fogok adni teljesen. Az biztos. Készítek fölre, hogy mindenkit elfog, hogy azt tiltjuk ki, mert így menn nekem, meg úgy menn nekem. Tudja ezzel. Chaten azt írja, hogy neki mint a safety car-nak, ezt most a trailer tudja. Bőzötés, Isten! Na hát én is neki mentem a safety car-nak. Így van, já. Írtakodunk, lépjünk át, jó van. Azt írja. És jó, mert most tolja lefele vissza. Azt írta, hogy megyek úzok egyet, azt mondtam, hogy milyen játék. Kinyírok mindenkit. Call of Duty United az. Sziasztok. Oda is kérni az úr. Hú, ott Szabit előmegyek, ha nem kérdezik. Nem jó tudom, mikor váltunk. Először a boxon. Hú, Joker a második, hanyadik? Második. Az igaz. Itt mi történt? Joker belőle 4-en. De ki miatt jött be a főszikár? Henry aztán? Henry-ben szükörte. Hát rohadjon meg. Palánk, Mi a palánk, felső? jár. Én meg Hugo miatt estem ki?
Hát nem lehet csinálni. miatt üresnek ki. De egyébként én ott hónapig gyakoroltam, szóval az szép volt. Mi van a második helyen? Joker. Egész jó. Kimenni a boxba. Nem Harmadik tudom, vagy? én most jövök, úgyhogy... Harmadik, Szabi. Mohanék, te mit csinálsz? Negyedik Attila. Hátul körülgetek. Szépen nyugodtan. Hát Coachunk érd már utóbb, hogy automata fékkel megy. Próbálom, de hát nem tudom, vagy nem tudom, vagy jobban megy, nem tudom mitől. Hát nehogy már automata fékkel gyorsan legyen nálad. Hát én nem Az tudom, egész valami nem jó. és cseréltek, faszom. Mindig jobbat megy. Utolsó tetőben jobbat megy, itt a közösség meg jobbat megy automata fékkel. Folyton kicsúszik és Na, elfékezik, Szabika az első idáig. Pedig én egy hibátlan köröget meg, hát akkor hogyan? És milyen messze van Szabika? Tehát miért, mikor én indítom Joker, vagy utol fog érni? Hopp, MCD-t egy büntetés. Úgy Csaba állt a második, harmadik, Attila. MCD-t úgy állt meg a bajnokot talán a sikerül. Igen, azt én is. Hol van MCD? Merre van? Ez a Kovács úr, ez 302-vel megy. Itt a hosszú egyenesben. Hát, Barneszitól kell, hogy érje. Hát én futva utolér, amikor most elindultak. Hát én is tudok menni 3-2-nél többbe. A viccelni a Hát én nem tudom, nem megy az autó, vagy nem tudom jön ezzel. Úgy legyen első Attila, második Csaba, harmadik Szabika, és akkor még első vagyok a bajnokságban. Milyen köröket megy? Elmondtam Milyen a köröket váltást. megy? Nézzük, hogy milyen köröket megy. Kovácsunk egy Nyomd el az egész kerset, nézd itt ezt DRS-a izébe szívegyen. Szabikának leggyorsabb köre 1.12.1.1. Jobbat megy, mint én, ma megkivárom a hagyjárat melyek, nem tudom miért, nem megy. Jó, ki. Csaba, izé egész kerset nyomd el. Jó van. Ó, várjál, hogy a publikot nem tudok vele megvenni. Ez egy hideg. Most tettem föl. valami nyalkívül megy. Na jó, végül is. Itt a Monitoron harmadik. keresztül lehelem nekem. Oké, kösz. Ne, itt elszórakozatok Szabika. Előzd meg. Megelőző. Annak mi lett veled? Hívek Hát előtt. akkor még talán első leszek. Hát semmi. Kívültem két. Ja, jó, akkor megelőzöm neked velé. Majd fizetsz a sört még. Jó. Tosson előre átrendel. Hát tudom, nekem is, adott a gondom. Az úgy nem lesz jó, ők fognak kapni DRS-t, vagy nem. Valószínűleg üresbe városnak. Lehetett hallani. Kicsit kipörgött. Na, most simán, belsőre menj is. Hát? Nem jó, nincs végsebességem, volt még ennyi. Mindegy, most is hadd DRS. Miatt nyomjad, ez meg lesz, ténylágni. Megint büntetés, említem már harmadik 14-szer alatt. Fékezd ki belsőről, nem úgy elfordulnak. Azt akartam. Azért, most simán meg lehet, most. Szép, Ez az. szép. Ennyi volt. Szép volt. De Nézem Szabikát, hogy támad. Vigyázz, mindjárt meg lesz. Na jó, hát Igen. majd. Meglök, akkor kilakatott is. És nem hiszem el, látod, utolsó mindent és első volt. Ja. Ja, tényleg. Én is simán lennék második. Tudja, újra fogjuk áttenni, hogy Nem hinném, Hobó mondta, hogy nem, mert hogy végül csak a safety car miatt volt ki mindenkit. Coolert is, meg Kobot is a safety car miatt ezért tiltotta ki. Nem lett hiba. Vagyok? Itt vagy. Jó, megállt az egérnek, hogy az egész képen. Abból büntetésre ha sokkal csinálod. Nem. Hú, most Közben kap sok DRS, vesztett. Szabika, és elég közel is volt hozzád. Nem kapott itt, ja, de most De kapott. kapott. Ott a DRS tudom. Menj be félállóba. Ott vagyok. Na, Badi, bejött. Badi 5009. Bani nézd! Bani nézd a fókot! Bani nézd! Hoppá! Hoppá! Az kicsit sok volt. Egész számban. Nem is megyek el mellettem. Még Kapcsolva egyszer vagy 2,5 másodpercet vártam. Bocs, 2-szer alatt. Nem tudom, nekem most nem megy valami beutó. Attila, hanyadik helyen megy? Ja, most ezt Ötödik volt. most jöttem boxba. hoppá Csaba. Azért átszerett szárnyat. Van ez a sok bocsa.
Nem is hittem volna. Hát akkor így áll. Halló Csaba, van alsó szárnya. Ilyen, és várnál meg, ne is vagy. Most meg ki kócskon, én is jöttem be kerékszerűen. Alul szét lesz most. Egész kersek nyomd el, és belső ívben használsz mennie. És pozíciót váltsál majd, hogy ne tudod szélárnyékot venni. Mindegy. Akkor kell menni mellett volt. Látom, az úgy szép. Első 3 ki. Na, ez szép volt. És megint Ja. kaptál, ez az. Nyomjad meg. Amikor szép, Nem, hogy törött a szárny. Szélárnyékban jön föl, Fabikának is lehúlt a szám. de hallod, Szabikat jeles nélkül legyorsul téged egyenesben. Úgy jó kis setup lesz. Ki a harmadik? Jó kell 9-ben. Szabad, szabad, jó kell. Ja, jó kell. Majd lesz egy sokás. Csaba, majd itt lépjél ebbe az egyenesbe lépjél, mert Fabikának már nincs sok kerse. Most nyomja el az összeset. Te is Törj össze valaki magát már. Legyen megint tisztikát. tehát kigyorsít most. Nyomd el az összeset. Gyerünk. És... Szerintem nem kap. Fog kapni. Meg belsőre. Jó lesz az. De ne, menj be már belsőre. Ő lesz. Nem bírok. Jobbat menni, 1-3, de nem bírok jobbat menni. Törökni. Ne engedd, hogy szélárnyékot mondjon. Csak ne cikáz. Na mindegy, most már. Ja, most. Megint visszaváltok. Na, hol van Csaba? Tököd itt szárnyam, hogy van, de lófasz nem ér. Fabikának sincs jobb oldali. Jó, de nekem teljesen be van tőle. Nem, neked is van alsó. Alsó, de hát szerinted mennyit fordul ez? Nem tudom le. Valaki jön Szabika mögött. Jobb kell. Az igen. Persze följött, hogy ide vitt szórakozni. Kommentelj már! Mi a De most Átváltok a Jokerra. Ez már nem izgalmas. Szerintem neki van a legjobb kommentál. Milyen komment volt itt a Jokennel? Na. Mi Jokán most tök jól megy végül is. Ja, akkor ez megy. Hát csak még a vezetés is fiúsan kéne még piszolni, hogy ne lökjön, de egyébként jól megy. szerintem is meg, hogy ne csúszom ki a kizénél. Ja, hát hogy meg... Mert azért kaptam büntet. Most jó, most kezdek javulni. Töridőben. Most már nagyon rossz lett megint. Nem igaz. Többször X3-ba van. X3-ból. Ja, akkor mit 4? Ja. Plusz egy kis titoknyomja. Nyomok. Na, Kovács Hunal most itt elrontott meg itt a fordítót. A kormány jobb lesz. Egész szépen lagol. Hogy lelagolunk? Kérdezem maga. Hát olyan szép, olyan... Folyamatos. Mind ahogy Barni mondaná, hogy lagol, mint a Disney. Olyan szép, egyszer-kétszer ilyen fehér. Kis van meg ilyen. Ja, Csaba már lesz az. Őzet már láttam kilagolni magam elé éjszaka, izé. Elbűszülődtem. Nem bírok enni így. Jó, Szabikának kopottabbak a gumiai. Az meg lesz, meg lesz. Szép. Az meg. Visszaengedtelek. Sőt. Nem enged vissza, nézd meg. Azon, told be. Ez megszor. Az igen, hogy ráment a falra. Egész Joker. Ja, tényleg itt van, jó? Igen, itt van. Hűha, most már enged. Én Jokert nézem. Hát én még Csabát. Meg Szabikát, úgyhogy hát látjuk ide. Jokernek most kéne szólni, menjen, mint az állam. Na, nézem most már Joker.
Hát itt Tegyébe, nincs be! 141 jó. mit csinál ez? Kicsit más íven nem. Várj, kapcsolat. Hol vagytok ti most ott a nyelvbe? Hát itt délre is mindenki. Vigyázzam, mert mögöttem is jönnek. Látom. Ott hárman nem tudnak elférni. Hú, megcsináltuk előző futamon. Az igen. Én meg a két HRD, az jó volt. Vigyázz. Szabikra bemenekül. Hú, a harmad. Pont ott a harmad. Ráadtam nem négyet kétében. Jóken manuáló van. Szóval annyira azért nem rossz. Nem bírok befordulni. Jóken az első, ilyen nincs. De Jóken egyáltalán kiálláson van szerintem. Az a poén, hogy egyébként vezetni még sose láttuk, mert mindig kidobta. Hát szerintem még egy futamon sem indult el egyébként. Lehet, hogy kiállítja a hallom. De akkor nem törő neki a izebe. A ráfordítom. Ami hát, lehet hozhatja. A rossz rendőrnál hogy... Nem durván Jóken foglalkozott. Kiderül, hogy bangák nem volt. Nekem most megúszta az alkotom, mindig bakker. Jöjjön. Menj már be belső ízre. Azért! Ugye kijövök balra, nem tudok menni már. Most Kovács, most hodok rajta. Bőven. Hallod? Csak gyere úgy ki, hogy kemény, lágy. Akkor még talán jó. Két kiállással nyertél volna sokat. Ma nekem sikerült úgy, hogy kemény, lágy. És két kiállás. Nem most nincs be. Dehogy nem. Kezdek gyorsulni. Az jó lesz baj. Hoppá, most jó. Nem bírok befordulni rá vagy. Én csak tengerről megyek, nem is megyek vízbe. Hoppá, Szabikának volt egy szárnya. Ja. Vagy csak én láttam, úgy, mintha vezet volna? Nem, én is láttam. Az jó, mert előző körben volt. Na Barni, húzzál vele akkor, hogyha most itt az alkalom. Attila, még te is itt vagy, azt nézem. Olyan neki a momóval? Az egy harmadik tenyérő. Hát kéne. Szabikát mondjuk lefizetni a 4. helyre. Az úgy szép volt. Jó van. Jó lesz így. Az úgy jó. Jokáról van info. Tárgyalják oda se talán. Na jó. Első Jokára jött meg. Egyszerre jöttek. Csak nálam még szárnyat is tudsz cserélni. Nálam is. Ha még mennek egy Szuper lágyat Ja, adtak. Jókent Nem hamar. baj, hagyd menjen. Majd elkopik neki. Na, jó, hogy most 22 kor után végigmegy a szuper lágy. Hát a 12-től kibír, hát az leítettek. Csaba, te nem vagy normális. Volt már rajta szuper lágy? Hát akkor miért nem úgy jöttél, hogy lágy. Így is úgy is még kellett kiállás, és lágyjal simán még tudnám menni. Nem gondoltál rá? Leszorom. Mindegy. Hányan vagytok, hetem? Vagy sokan? 8-an. Már megint nincs üzemanyagom, tök jó. Ó, büntetés, ez az. Épp kiadó. Mit izolsz? Jóken kicsúszott. Toljunk inkább egy pár. Elég rendesen. Van az egész bal. Toljunk egy pár, jó, semmi értelme nincs, hogy mindenkit ledobasztam, meg bögdösülnek minden. Ja, mehetnénk egy részt. Gyertek aztán toljunk pár, és úgyse lesz érvényes az a verseny. Dehogy nem. Dehogy nem. Csak azért mondjátok, mert Jokán azért. Ja. Igen. Ja. Na, kezdek gyorsulni izére erre a Kovács úrra, most 5 egész valamennyire vagyok most. De most meg ilyen halnak dálok. Sikerült mennek 13 alatt. Aha, 12.048. Jóken 1.10 szerintem. Hallod Csaba? Hajomban, ha ként már nem kéne kigyetek kiállásra, szuperlágyat adtál volna. Hoppá, hall meg kell végig, vigyázzál. Én valamelyik nap utolsó etapon Hoppá, ne lők már ki, hall meg. Itt a pályáról. Sőt a pályáról. Ki befektetsz a belső ület. Bazdmeg megint büntetés kapunk, ez hihetetlen.
Onnan lép ki, aztán gyere egy pár részre. Bármi van picsába DNS-et, tényleg, mert már kezdem nyomjatok unni. Most kéne kérni a muníciót, szerintem most fog elfogyni. Az meg. Büntetés, még egy 10-et adjál, légy. Ez az! Kitiltottam, király. Erre vártam. Hú, akkor elővettek, helyevettek, hú de jó. Hatodikon. Na, kilőttél oda? Hát én megint nullát pattintam. És bazd meg az egész, úgy ahogy van. Basszom. Jó kell most mi van? Jó kell most a második. Második, jó. Vicc, hallod? Az elején is nem művelt. Én nem tudom miért nem most úgy vagyok ennek. Mit? Hallod, tudod mit csinált? Mentem elé, már előtte voltam az autóval, és tolt ki a izére, az a fül. Húzott rám, nem érted? De most mit csinál a jogem? Hát most tök lassan megy, 100... Én úgy nem 190-nel megy tényleg. Ja. Pó. De ennyire? Azt tudja, hogy én is nem lehet. Igen. Mit csinál? Most kipörgette a kocsit. Ilyen szokott csinálni. Még oda van, én is sok is csinál. Na itt van Kovácsunk, meg van előbb, Kovácsunk, meg lesz Kovácsunk. Itt van, most jött ki előttem. De mondom, szerintem jó kell izén megy assist-offon. Simán. Elfogyott a benzin. Megint, ez hülye. Megint És megfordul. ott jön a MC halál. Mondom, szerintem assist-offon megy azért fölül. Hát de nem, hát visszavált izébe. The stewards have awarded you a drive-through penalty for repeated corner cutting. Hit in the next 3 Biztos laps. unja. Ja, megint. Mit csinál ez? Össze-vissza megy a pályán. Jó, majd jövök. The car ahead is running on the prime ki vagyok. tyre. We have an advantage here. Irigylitek csak a profizmusát. Igen. Hajrá Attila, most Oken kiment a boxba. Én már nem jövök. Félképpen is laggol, mint állat. Jött egy új fiú és le is volázott itt There's some minket traffic fel. at the pit exit. Watch out as you rejoin the track. Végre van 17 Leo, azt kinek mondtad? Neki mondtad? De ezt így alanatul mindenki. Ja. Body osztálytás, vagy valami ilyesmi. Aha. Kovács Mumbadi, de Déres nem vagyok meg. Déres Dónában mindjárt rajta. Akkor Ricsbe és Na, van meg Már is vagy. Bejúlnak. meg dupla DRS zóna. Bejött az aprítóba. Figyelj, jó kell jogvását már tudod, van. Ja, de ennyire? Szóval már csak 78 vagy, Don't ez jó. forget, hit in this lap. Jó Nekem kell is a lesz legjobb egy gyengéket. Attila mögötted van? Látom. Őket még akkor negyedik másár. A tömök maximum power, az egy tempor maximum power-re. Hova tehet még? Itt vagyok rajta, itt vagyok rajta. Itt vagyok rajta. We think the car behind is running on 4 revs. He's trying to close the gap. Hoppá, ki belőttem véletlenül. Tovább tudtam. Mindegy. Bocsánat, kérek tőle. In this lap. Tovább tudtam rajta. Kicsit tovább azt mondja. Nem tudtam megállni fékszám, kicsit tovább megy. Nem tudtam megállni. Nem tudtam megállni. Valamilyen végezni munkát, azt alaposan teszik. 3 esetben tárgyalják a versenybírót. Hát akkor mindjárt kidobnak. Na csináltam 1.10.6.89-et. Na, az már kemény. Az már jó. Figyelj még hozzá. Szuperlágyon vagy valami? Aha, Jó, akkor te megkimétettem. nem biztos. Végig viszik. Kamitálod. Persze kimegyek, mert Kovács, hogy 19 másodperc van tőlem, simán kimegyek. Azt ezt te megmész hozzá? Hát, Nem? nem. Először vannak, igen? Nem hiszem, de jó kéne, hogy így el fog fogyni nekem szuper. Jó, 4-eset úgy vizsgálják a versenybírót. Remélem pénzszintes Hallod, ez tényleg. Jóken már második. Igazán, Kanyar levágásokért most nagy már kitiltsam, vagy ilyesmi. De hiába Nem, második. Az nekem nem lenne rossz. Nyugodtan várj csak van. Nyugodtan várj csak. Papri. Halált még csak elkapom be.
most 4. helynek örülnék. Hoppa. Hoppá, 1-9-3. Nem is kap. Jó kell. Jó kell? Hoppá. Igen, de szuperlágyon van, de szerintem el fog fogyni. Renault's pit crew are getting ready for a stop. One of their drivers is coming in. Azzal 0-8-7-et lehet menni. De hiába úgy tapossa meg úgy vele, hogy el fog fogyni neki. 5 kör alatt szerintem nem fog játszani. Ki az első? Nem esik még be. A szuperlágy bugos. És ez a Montreal pályán nagyon bugos lehet. A maximális kiírásnál lehet menni. az első kör. A maximális kiírásra lehet vele menni 3-szor vagy 2-5-öt majdnem. Tényleg, mert láttam Mike videójában, mintha ő plusz 15-öt ment volna vele, vagy valaki. 19-et ment a végén a 100%-oson. Ja, tényleg, az a. És 14-et írt. Nem akartam mindent szemelni. Engem is arra tudnak varni, megcsappadnak. Jó kell, mi történt? Büntet? Kijött a boxból szuperlágyat rakni fel. Már megint? Mondtam, hogy You're free to rejoin the track is clear. De most megküldjük, figyeld meg, valaki nincs igaz? Hány perc? Olyan Your kőre car's fitted with the fordított. option tyres, just one stop to go now. Minden bele. Szurkoljunk neki. Hát, ha érzi. Kicsoda? Jó, Nem megyek ki többet ezzel a gumival. új gépe van, szurkoljunk neki, hát, menjen egy brutálisra. Halljátok, Hát, ha lesz 4 jó. kört mentem a gumival, és még valamit a 6 kör a szuperlágyot simán kibírom szerintetek? Nem fogod kibírni. Mit mondtál volna? Mentem vele 4 kört a szuperlágyjal, kibírok még, mennyi van vissza 6 kört. Ezzel a szuperlágy kibírt 20-at. Ezt is vizsgálják. De a hogy irányban 100%-ot. Ne felejtsd Ja. el. Kivel. Kibírja szerintem Barni. Ja. Barni szerintem Srácok, kibír. Angadatú. nem tudom mi bajotok van a szuperlágyjával a pályán. Én 3 és feles utóbűben 11 kört mentem. Akkor megyek vele. Na, most most levettem levettem három. legyél második. 7. kört megyek, és még csak a... Éppen, hogy csak citromsárga a gumi. Nekem is, És épp hogy ügyben csak vagyok. Hát ja. Nekem is csak olyan. Ezen a pályán nagyon bugos a szuperlágy. Koreában működne így. Zsírkitírottak. Azt nekem csak jó. Akkor kimehetek új gumiért, de jó. Rakják a Inter. De MC halálot nagyon nem volt. Halál. Ő van 5. lettem, hú de jó. Ez szép kör lesz, igen. Látod magad? Aha. Én is azt nézem. Okay, the pits are clear. Mindenki You benn should van consider pitting célirányba. soon. Nincs szépen. Csak még a nyomnál is kelszett. Hosszú egyenesben. Módéd. De nekem alig mutat 300, 280. Még mindig elszakasztanak elszett az ilyen, akkor elkezd húzni a következő sebességi fokozatot, és akkor szépen kipereg. Pit in this lap. Come into the pits at the end of this lap. Ott van az 1-9-3. Az szép. Ki már értem a ligába. MC-be harmadik, SC 90. Hát figyelj, most úgy is lesz új szezon, lehet, hogy állégás lesz a Loken is. Simán. Akkor tényleg megszigáltod. Össze-vissza pörög. Össze-vissza pörög a izébe, box, amikor izé tisztikálva van. Össze-vissza pörög. Ja, kell szép cikámat megtörgőt. Ja. is valik. Ja, kétszer. Jó kéne búgolni. Ez olyan, mint amikor amikor Brazíliában száraz volt a pálya, és Barninál a szakadt az eső. Egy ilyen barniban. Nem, de tényleg bugos, a nézed, az bugos. Mindenkinek bugos a nézed. De múltkor betonálosított az eső, amikor csak Ja. száraz pálya volt. Nézésbe. És esős gumi van? Na, kidobta Kovács úr. Nem is kell valami. Ma vehetek szépen nyugodtan. Jöttem valami, Aha, 5.
Ja, akkor nem. Akkor hogy lenne? Még Jokern kiesik. Aha, 5. Persze, jó. Már. Barni. Lett egy jó helyezésem. Igen. Ezt Mike-nak Család kéne ilyen szólni. Nem, miért? Hol? Pamela? Nem, ilyen körházon nyílt. Ilyen kör van a házak. Akkor nem sok minden van a sarokba. Nem, ilyen, nem tudom, ilyen körházon nyílt. Nem tudja, jó neki. Hát ilyen kör vannak a házak, ilyen 4 emeletesek. Ilyen júta? Most már 2 emeletesek, bocs, 2 emeletesek. 2 emeletesek. 2 emeletes és ilyen körbe van. 2 emeletes júta. Ahol a garázsban ül a szobatik. Nem tudom milyen, de ilyen körházak ilyen. Körbe vannak a házak. Van egy udvar középen. Ott van a tábor. Vagy egy kör? Komolyan mondom, Barnit elvinném egy nyelvtanórára. Barni az már az alaphangú lesz. Kivinni a tanácsot utána rohannal. De Barni tényleg most a házak vannak körbe, vagy... Nem bírok már veszni. Mint a Western filmekben a kocsikok a körbe áll. Car behind is running low on fuel. Try to put away without taking any risks. Most akkor ilyen körház, de miért kell több akkor? Hát a ház vagy körbe van. Hát ahogy családi házban van, esetleg és van egy lépcső, és ilyen 5 fokú lépcsőben van, fölférsz. Ja. Hány kör van hátra? 2. Itt van lépcső, a lépcsőházban. 3. Ki az első? N-Speed-et a második. 3-an vagytok? Hát nagy azt mondja halálja. Halál a második. Halál már rövid. Végig is igen, a halál az mindenki. A halál az nem tudjuk Joker nem mi van? Új srácét tolni adok le a pályára, nem körülni neki. Ugye, mit csinál? De a halál az nagyon lag volt. Attila neked nem lag? El akarja vinni a halál. Tudod, el akarja vinni a halál. Káj. Lehet a hajót majd Mike szóltatja a csenájére, aztán 50 000 szézetté. Charles Alber ahead of you. Attila ugyanolyan a halál. Mennyi van még hátra? Még egy kör. Még egy kör. És vége a fényszenvedésre. Megyünk Valenciába, ilyen. Ez az löksz Attila. Péter, Törje össze. Én akarok lenni 4. fogok lenni. Törd össze neked őket. Attila megvan a harmadik hely? Meg. Mondta? Hát nem tudja, ez rajzé. Szabi az első. Hát azt a bajnokságban vezetés. Szép elsőről. Jó, most elrontottam. Jó, most kell. Megmegyek el. Úgy. Most egy párnak a nyelvbaj. Nem így kell, sok többen le lehet várni. Lassít csinálsz videóra? DRS-ből már fog fogni. Csináltak páran, aha. Hát én már bánom, hogy nem. Ha nem veszed le jól íven, akkor... Én az első körtől lettem még 20-valahány percet. Tényleg kivette. Ja, tehát akkor első kör. Jaj, vigyázni kell, majd szerintem az autók itt a végén. Van dél. Jézusom, azt is dönyörű volt. Bár azt tudja, nem jöttek össze. Első körtől meddig Most vetted? tiltottak valaki. Hát vettem az első kört, meg a safety car-nak az utolsó körétől És vettem. Jokern hol lett? És első körtől rajtig? Megáll. Jokern direkt belassított. Megállott. Nem, 20 másodperces büntetés kapott itt. Nem, első körömet fölvettem, ameddig bele nem laggoltam a safety car-ba. És a rajtot? Jokern az megállt és hátra menet. Fölvettem. Kérdez tiltva, Jokern. TS Barni is? meg tudsz előzni. Aha. Hát az kész. Ki lett itt vagyok el? Tényleg? Kit? Meg lesz, Barni, meg lesz. Úrján második lettem. Ez az! Szép volt a Na, tüve. Gratulálok!
Akar burniát kapni? De tudod, És negyedik lettem, adod. Negyedik. Szép volt Barni. Negyedik. A harmadik is majdnem. 5 ember ért célba. Jó kell most van? 5. Megállt a végén. Megállt a végén. Megelőztem. Ez az Tizen. Barney! Halk vagy Igen. Attila? Attila halk vagy? Barney! mondom azért Igen. állt meg, mert a Barney! végén a DRS zónában pont Barney. elengedtek, hogy én kapom DRS. Igen. Igen. Na, tisztázz! Mi volt? Mi történt? Jokennal? Megállt és te Megállt. megelőzted? Igen. A végén. De ha megállt, akkor te kikerülted, nem megelőzted. Hát kikerültem, igen. Hát akkor is megelőttem. Ne, az kikerülés. Elmentél mellette. Kör alakú körbe.